Apu! Találtam valamit! Egy hajókázó angol család kikötött a B helyszínen. Csak idő kérdése, és ezt az elveszett világot felfedezik és kifosztják. Még ha le is zárták a szigetet, ez akkor is döbbenet. Hát nem óriási! Mindig így kezdődik. Aztán jön a futás, meg a sikoltozás. Ez meg mi volt? Puss. Ahogy csak tudsz. Azonnal küldjenek egy mentőosztagot. Hogy innen dinoszauruszokat vigyenek. Az elviszi a pálmát. A rossz ötletek versenyében. Mozgás, vagy mi leszünk az utolsó vacsora. Nem mozog! Mi az? Anyuci írtópipa.